Sziasztok! Ma hamburger napot fogok nektek tartani. Összegyűjtöttem azokat a fagyasztott hamburgereket, amiket most lehet kapni az élelmiszerboltokban. Ugyanis az a célom, hogy egyszerű, gyors és ízletes ételeket mutassak meg nektek, amihez nem kellenek órák, és viszonylag egyszerűen elkészíthető otthon a sütőben. Jó, hát hamburgert ugye a grillen szoktunk készíteni, faszén vagy éppen elektromos grill, de mi van akkor, hogyha mondjuk otthon, a lakásban, a konyhában készítjük el? Összegyűjtettem tehát olyan hamburgereket, amik most fellelhetők az áruházakban. Van itt például olyan hamburger, ami sárgarépából és édesburgonyából készül, ki van itt korongozva, le van fogyasztva. Van itt olyan, ami természetesen ugye marhából készül, van itt, ami vadból, az egyik ugye nagy kedvencem, a vadburger. Van itt olyan, ami egyébként zöldborsó liszt alapú, és rengeteg protein van benne. Van itt vegán burger, ami főleg zabot tartalmaz, úgyhogy hát van itt minden. Viszont, hogy hogyan készítsük el a konyhában, erre mutatok egy nagyon jó ötletet. A hamburgerhús elkészítéséhez a technikát hívom segítségül, mert ma már ugye nem mindegy, hogy mennyi az annyi, milyen energiával készítjük el az adott ételt. Na, erre szeretném felhívni a figyelmet. Ez egy olyan mikrosütő, amiben a mikrót és a sütőt is egybeépítették. A mérete a hagyományos sütőkhöz képest, láthatjátok, hogy kisebb, körülbelül egy pár centivel, ő ekkora, ő meg ekkora, ez egy rendes sütő. Na, itt viszont ugye az van, hogy ahogy mondtam is, hogy a sütőtérben a mikrót a hőlékkeveréssel és a grillezéssel, grillezési funkcióval együtt alakították ki. Na most, van egy nagyszerű menü is, amit úgy hívnak, hogy hatodik érzék. Ugye mi is ez a hatodik érzék? Hát mutatom már is például hamburgerre vetítve. Kiválasztjuk például a hatodik érzék funkción belül a hatos programot, ezen belül a partit, partikajákat, és a partikaján belül pedig a hamburgert. Hamburgernál felajánlja, hogy fagyasztott, vagy már kiengedett, vagy friss húspogácsa. Én most beállítom, ugye, mivel fagyasztottal fogunk dolgozni, és egy hamburger pogácsa általában 10 deka, mehet a sztori, be lehet állítani, hogy milyen legyen, lehet a normál barnaság, és akkor jöjjön. Az okos gép elmondja azt is nekünk, hogy ugye előmelegítés szükséges, és használjunk egy ilyen crispy tányért, ami ugye ez a betétje, ezt ide be kell rakni középre, és majd ha előmelegedett, akkor kell rárakni, bocsánat, a hamburgert, jó? Amit még utasításban elmond nekünk, hogy indítjuk el az előmelegítést, és közben olajjal kenjük meg a hamburgerünk mindkét oldalát. Jó, kibontogatom most akkor a kiszemelt áldozatokat, és hát megnézzük, hogy melyik milyen. Tehát, mint azt mondottam, van itt zöldséges, van itt húsos, van itt vegán, van itt vega. Hát így néz ki, ugye? A mikrosütőnk ugye azt mondta, hogy kenjük meg olajjal. Ugye erre azért van szükség, hogy az a pirított felület a szépen ki tudjon alakulni, és ezért mind a két oldalát meg kell kenjük, majd ezt követően megsózzuk. Na kérem, a sütő, mint azt látható, fel is melegedett, úgyhogy rakjuk be a hamburgert, kivesszük ezt a tálat, és rárakjuk a már megsózott és megolajozott hamburgereket, így. Hallani is lehet, hogy kicsit serceg már, és ezért kell ezt a funkciót használni, hogy előmelegítse ugye az alját, hogy ne följön, hanem süljön. Jó, akkor most bemegy a mikrosütőbe, és ugye ilyenkor, amikor becsukom az ajtót, akkor a mikrót és a sütőt egyszerre használja a gép az automatikus programjához beállított időtartamban és hőmérsékleten. Tehát semmit nem kell csinálnunk, csak becsukni és elindítani. Ping! Amíg a hamburgerek elkészülnek, addig mutatok egy nagyon egyszerű, ám nagyon ízletes hamburgerbe való salátát. Ennek az alapja a csalamádé, melyet egyébként én is készen vásároltam, egy kicsit kinyomkodtam. Van ebbe káposzta, uborka, répa, egyszerre édes és egyszerre savanykás. Kell hozzá két evőkánál majonéz, egy jó nagy kupac csalamádé, és akkor most jön a trükk. Adunk hozzá egy kis reszelt gyömbért. Tehát egy kis reszelt gyömbér. Ez amúgy is jó, hogyha van otthon mindig, ez mindenre jó. Jó, még egy kicsit adok hozzá. Tehát reszelt gyömbér.
egy picike kis porcukor, körülbelül egy olyan egy pupozott evőkanálnyi, így, egy kis só, így, illetve zöld alma nagy lyukun lereszelve. És a zöld alva savanykás íze, összekeveredve a csalamádéval, a gyömbérrel és a porcukorral, hú, ott ugye a majonéz, ami az egészet összefogja, hát ez egy páratlan élmény tud bármilyen hamburger pogácsa alatt vagy felett nyújtani. Na, kis összekeverés, és kész. Hopp, és jön is a jelzés, hogy bizony meg kell fordítani a hamburgert, mármint a pogácsákat. Nézzetek meg, eddig ez történt vele, vagy velük. Most szépen egy fordítás, már elkezdett ugye elkészülni, aha, szépen forgatható, hopp, aha, ez egy lágyabb tészta, jó, megyek már, adom már, közben kommunikál velem, jó, mehet vissza, és mehet tovább a program. Na kérem szépen, 6 perc, el is készült. Tadám! Na, hát akkor vegyük szemügyre őket. Egész jól néznek ki. Uh-huh. Mindegyik megtartotta a formáját, hát kivéve ez a marha, az kicsit összezsugorodott, de nagyon jól néz ki a édes buronya és sárgarépa hamburger pogácsa is. Jó, hát akkor jöjjön az összeállítás. Uh-huh. Egyébként tényleg nagyon jó. 5, akkor itt van ez a hatalmas nagy lepény, ez ki is fog lógni, elég barna, mondjuk. Ugye ez a húsmentes, főleg zabból van, itt a vad burger, hát ez azért nem véletlenül a kedvenc, de nagyon jól néz ki a répás, burgonyás, és a végén egy marhahús, hát az. Na most kérem szépen, úgy folytatjuk a dolgot, hogy adok hozzá még egy kis salátát, ami ugyanaz, amit az előbb készítettem, csak raktam hozzá még egy evőkanál ketchupöt is, így egy picit piros színe is lett. Így most már akkor a ketchup is oda kerülhet a hamburgerekhez. Szóval itt az élő példája annak, hogy egyébként az okos gépeket felhasználva könnyíthetünk a főzési funkcióinkon, illetve rövidíthetünk időt, valamint spórolhatunk energiát is, és mindez nem megy a minőség rovására. Már csak egyetlen egy dolog maradt hátra, az előre, nem. Ugye vannak a tetők, és van a kisült finom ízek és szaftok, hogy ebbe szépen beletunkoljuk, így, és így megy rá a tető, ez az. Egyszerű, gyors, látványos és finom. Hát akkor ez volt a nagy hamburger teszt, de hát ugye a teszt nem maradhat el evés nélkül, úgyhogy már magam elé veszem a hamburgereket. Jó főzés, jó grillezést kívánok nektek otthon a konyhában is. Melyikkel kezdjem? Természetesen a vaddal. Sziasztok! Kíváncsiak. Ez mi? Ez répás? Uh-huh. Az a burgonyás. Aha. Burgonyás. Na jó. Na jó, megszűz. Uh-huh. Úgy de jó az a saláta is benne. Nem is uh-huh. Az az enyém lesz. Ezért nem megküzdöm.